Először is mindenki nyugodjon le a picsába. Azért vannak a reklámok, mert kellenek. Azért kellenek, mert mi se szarjuk a pénzt, valamiből nekünk is pénz kell az új projektekre, amiért egyébként most is megyünk. Okay. Igen, valami mindig. Nem reklámokról fog szólni a csatorna, de valamikor kell. Jó? Úgyhogy ha valakinek nem tetszik, iratkozzon le. Bá! Hátsó ide tartja. De nézd a homol, végig kell foltozni. Földbe változzuk a padlót. Jaj! Átudítunk. Hú, és ki kell venni belőle a szűrűt. A vízszipürküléshez ki kell venni a szívét. Vízszipürküléshez ki kell venni. Föl még itt a hajam. Ja. Waterschutzker 1 million. Kipakoljuk a sok everythinget a kocsiból. Itt van egy ventilációs, lehet, hogy van még egy ilyen ventilátorom, és ez egy nagyon jó kis ventilátorkeret amúgy. Ugye megpróbálkozunk majd a gyári hűtővel. Itt a szívósor, amit át kell alakítsunk majd nagyon. Ennek ez a teteje, ez így volt a motoron. Így, és ez hátrafele volt, de nekünk most egy egészen más setupunk lesz, ugyanis egy turbós motor lesz benne, úgyhogy majd valamit hackelünk. Egy alig rozsdás leömlő utáni rész, egy kardán alagút alkatrész. Gyönyörűen festve. Cupholderrel. Az is nagyon gyönyörű ez a szín. Itt egy vízcsövünk, ez biztos, hogy hopp kell lenni, ugyanis jaj, azért kellenek ebben ilyen hosszú vízcsövek, mert hogy ide kell befaragnunk egy 2 literes turbomotort, ami nem lesz túl nehéz, ugyanis gyárilag is ugyanezzel a motorral volt szerelve. Marad a gyári váltó, marad a gyári hajtás, én azt gondolom, hogy ezt el kell, hogy bírja. Ide fog kapni 2 darab ülést. Még az is lehet, hogy opcionálisan benne adjunk még 2-t. Alapvetően egyébként ennyibe csukni a motorteret, hogy ott lecsattint, tehát azért annyira nem bonyolult ez a sztori. A Transformers Dispatch. Ez meg megint egy ilyen fura dolog, ez a fűtésbox. Ezek szerintem ide jönnek. Ilyen dolgokat találni benne, gyerekek, ez durva. 1 és 2 forintosokat. Szerintem a nézőink közül vannak olyanok, akik még az életükben nem láttak ilyet. Ami még nagyon jó, az ipari porszívók, hogy gyerekek, a szakpontos összetet iszonyú hosszú a csövek. Mindjárt fogtok hallani egy fura zajt. Mindjárt. Hopp, hallottak? Kipucolja a szűrőt saját magának. Fölporszívódod a bölcsőt? It is the engine bay. Önmagába tartogat némi kihívásokat. Bennállok a kocsiba, de lennállok a földön. Durva, nem? Ha lerobban, lehet könnyen Freddy nézni. Aha. Most, hogy ki van takarítva, azért most már jobban átlátjuk, hogy rozsdásban lesz, ideig is láttuk. Rendbehozatallal kezdünk. Itt ugye gyárilag egy vízhűtő van még, és itt helyezkedik el a pótkerék. Így. De mivel hogy ez nem gyári, ezért kiveszük a klímahűtőt, kap egy vízhűtőt, coolerhűtőt. Nagyjából ennyi a tervünk szerintem első körön. Még azt is megkockáztatom, hogy ide be fog férni pont a coolerhűtő, csak 2 zsebet kell neki csinálni, és arra el kell küldjük a 2 csövet. És a vízhűtőcsövekkel együtt ez is rohadt hosszú lesz. Igen. Majd ott nagyon mélyen van. Hát első körön én most kiveszem a klímának a mindenségét, és megyünk foltozni alulra. Úgyhogy gyerekek, nézzétek, mit csinálunk ebből a kis buszocskából. Szóval, Emil, van egy SR20, egy S15 motor, a Drift Samurai-ban volt az a motor, emlékszel rá? Igen. Az jó volt, működött, nincs vele baj, rakjunk bele egy Maxeku minit. Igen. Hagyjuk meg akkor a gyári kábelköteget, és rakjuk be a dobozba, csak a panelt. Lehet is, ja. Na, mit szólsz hozzá? Mert szerelhető a doboz, tudod, van teteje, alja, és ott benne meg tudod csinálni. Az jó ötlet? Jó ötlet.
Ami kell, busz kontrollt akarunk? Vagy csináljuk meg fixen? Akarunk? Jó. Tehát akkor egy kimenet a buszkontrollnak, AC, venti. Mit beszéltünk még, Mancs? Alapjárati motor. Ja, az kell. A kashoz input kell, Igen, van. oké, akkor az van. De nem kell alanyomás. Igen, mondjuk az mindegy, de az már input. Tehát Igen. a kimenetünk 4 darab van, Ja. ugye? Amit használunk ventinek, AC-nak, buszkontrollnak és alapjárati motornak. Más nem kell, klíma nem lesz, ilyenek nem lesznek benne. Szerintem minden más működött benne, tehát fel tudjuk használni egy gyári motorköteget. Úgyhogy az elektronikával folyt köv. Hubdyno Budapest, maxeku.hu. Na gyerekek, ha már dövalt, akkor egy kis termékismertetőt is csinálunk nektek. Van 2 darab akkumulátoros flexünk. Természetesen mind a 2 kefementes, ő egy 18 voltos verzió, ő pedig egy flex voltos. Ő egy 6 amperórás 18 volttal, ő pedig 5 amperórás 18 volttal. Ehhez a géphez, ugye ő az 54 voltot használja, ami lényegesen erősebb, mint tudjuk. Aksi föltöltve, aksi teljesen föltöltve, mind a 2-t most vettük le a töltőről. Itt van nekünk egy kemény anyagunk, ami egy ilyen 20x40-es, 50-es anyag lehet körülbelül. Ez egy viszonylag kemény anyag, vadonatúj tárcsa mind a 2-n, úgyhogy gyorsan először letesztem őt, hogy mennyi idő alatt tudok elvágni egy szeletet ebből. Nyilvánvalóan nem tudom hajszál pontosan ugyanolyan annyira nyomni, tehát itt nem a csalás a lényeg, A valós felhasználás. hanem a valós felhasználás. Egyszerűen megpróbálom elvágni a szorítőt. Hajrá! Egyszer, mindenféle védőeszközöket alkalmazok. Vágok megint egyet, de most a másikkal. Mehetünk? Hallhatóan nem fulladt, pedig tolom neki. Azért hallottad, hogy toltam neki. Hát de láthatóan ebből több is hagyott a korongból. Ez jobban fullasztotta, ez pedig, hát na, most vágok még, mennyit vágjak ezen kívül? 2-t? Mondjuk vágok még 2-t. Hát, ha az már addig lemeríti. Itt most nem az idő lesz a lényeg, hanem az aksi hogy bírja. Tehát most még fullon van ez is, és fullon van az is, hát azért egy vágástól nem tudom. Szerintem a 2 is kevés lesz. Amúgy. Lehet, hogy vágok 3-at. Ne. Na, valami lesz, úgyhogy. Meg volt a harmadik vágás, gyakorlatilag, ugye összesen 3. Azért látjuk, jelentősen elkopott a korong, és már egy pálcika lement az aksiból. Ez 3 ekkora darab vágása, úgyhogy nézzük a flex voltos tesót. Ez először az aksi. Egy-egy pálcika ment le mind a 2-ből. Látod? Na. Nem. Igen. Hát, na, ugyanannyi vágás, sokkal tovább bírja, a korong meg magáért beszél. Egyszerűen tudod annyira rányomni, hogy befullasz, ezt hallottad, hogy egyszerűen, hát engem erősen meggyőzött. És hát érezhetően olyan, mintha, nem tudom, mintha fékeznéd ezt, ugye a kicsit, relatíve kicsit, ez viszont sokkal bitangabb. Tehát látszik azért a motor mérete is más, de gyerekek, ez azért hardcore. Szerinted ér 2-szer annyit? Hát ha ezzel dolgozol egész nap, Akkor mindenképp. Hát ugye tovább bírja az aksi, hatékonyabb, na meg hát ne felejtsük el. Ebbe megeszel 3 korongot, addig ezzel 2-t. Tehát ha úgy veszük, akkor gazdaságosabb is. Tovább bírja az aksi, kevesebbet kell tölteni, tehát idővel visszajön az ára mindenféleképpen. Aki pedig ipari felhasználásra használja ezeket, ott meg aztán nem is kérdés. Gyere le, gyere le! Gyerekek, ez a felező viszonylag vállalható, ezt kivéve. Ez konkrétan egyébként a... Hát próbálom nektek demonstrálni. aha, Ez a hátsó ide tartja. Nix gut. There is a hole. There is a hole. There is a hole.
Mindenhol hol. Mindenhol hol. Mutatok még egyet, jó? Mert itt ugye ezt a küszöböt, ezt egy jó pár helyen meg kell lecsózni. Sound like good. Jó. És itt van egy adjusztálható sztori, úgyhogy ezzel valószínűleg egy picit lecsüccsentjük majd a szerkezetet. Úgyhogy hála jó Istennek, akkor ez a dolog, Ez viszonylag könnyen megoldódott. ez könnyen megoldódott, igen, és ugye húzó erőre vagyunk. Nagyon jó, oké. Akkor megoldódott az ültetés problémánk. Elől ugye nem probléma, azt szerintem kimozogjuk egy ilyen relatív egyszerű, mondjuk azt, hogy coilover-szerűséggel. Beértem az utastérbe hamar. Azért itt egy futóműtartó rész, úgyhogy ez muszáj lesz. Jó, belekezdünk ebbe a küszöbbe. Tehát ezt a küszöböt itt végig kell foltozni. A tankot nem tudom, hogy levegyem-e. Mit tennéked a véleményed? Szeretnél tűzijátékot? No. Egyébként, hogyha ez nem olyan, hogy belerohadnak nagyon a csavarok a tartókba, akkor levenném. Ha nem, akkor nem. Jó, ott majd le kell venni, mert itt van az a fűtéslófasz, várjál, ez jön erre, megy arra. Viszonylag komplettek vagyunk itt, tankügyileg, tehát 1 cső, 2 cső, 3 cső. Levesszük ezt a tankot biztonságtechnikai okokból. Nem néz ki, hogy nagyon rohadnak a csavarok. Nem. Hát figyelj, itt van egy csavar, ott van még egy csavar, és akkor nagyjából nem, ez bilincses, tudod, olyan, mint az eskaszni, illetve hát a beöntőt kell kutyinázni. Aztán megcsinálom ezt a küszöböt, holnap szerintem nekiállok levenni a hátsóidat. Van nekünk egy szép fatomládánk is. Very excellent. Jó, ez is nagyon tetszik, gyerekek. Üvegszárnyelű kalapács. Van rajta szemüveges bácsi. Ezzel a csavarhúzóval bizisten más csavarozni is. Ne higgyétek már. Nagyon ergonomikusan jelenne ki. Most nem is kell tartani. Nem kell, azért hoztam extensionert. És csak az a kérdés, az AC működik. Ez az, hogy üres ez a tank. Nem üres, mert jön, csak... De hallom, hogy lököd már meg a bódét. Aha. Mondj! Úgy tűnik, nem elég erős a 450 Nm-es recsegő. Kérlek, egy powerfullabb túlt prezentálj nekem. Megkérjük Polt, hogy segítsen. Szerintem ez hangos lesz. Elhajtotta a brekitet. Jaj! Tudod, ez a tipik, amikor fogod, és akkor villáskulcs, hosszabb, erősítő, és akkor még egy kicsit beszéljél. És akkor beszéljek még egy kicsit, mert amúgy nehéz. Nem nehéz. Ó, hát Houston, van egy kis probléma. Kezdjen görbítette. Ne ereszt. Aha. Japán autó. Tépjük le. Móri, jön a benzin. Így egyszerű. Mi tartja még? A brakit. Meg a tesztkábel. Igen, mert a tesztkábelt nem bírtam le. Én azt megvettem. Fucking excellent. Pontosan kalapán. Még a hangjai. Az olyan közepesen szar. Kakás. Zsadubadba. Jó. Igen? Azt na most Ha benne volt, persze benne volt. Ott van a kamera, te hülye gyerek. Jói! Rettenetes ember, ez itt ereget. Nem látok a mikrofonot, próbálsz meg. Ebből remek egereket eszergelhetek.
Milyen egy remek egér. Mely embereket eszeget. Ne rögtest a buzit. Lenyesem és megremegek. Ez. Embertelen remek. Remek lesz. Remekül nyesheted vele a lemezt. Ezekkel a lemezekkel elfedheted a vedreket. Vedreket? Vedre. Elfedem a repett lemezt. Peremezed a remek szerkezetet? Nem. Egyengetek. Lenyeslek te. Brand new lemez. Az még végig kéne pontozgassam, vagy ki kéne furkáljam. Az ott hogy néz ki, te jó ég. Oda nem nézünk most. Meg kell hekkelnem, mert gerbe. Egy koboldos fúrót előveszünk. Így jó lesz már, hogy tiku-tiku, és akkor ja. Tudtam. Próbáljuk oda, nem? Egy foltot meg lehet normálisan is csinálni, nem túl sok idő alatt.